alig van benne. Sad smo ostali bez vode i bunara, da nemamo za osnovne stvari, za jesti i piti i djecu održavati. Itt lakunk 77 óta, és ilyen probléma nem volt. Sad moram da se mučim za jednu kap vode i da plaćam. To je sramot. Elkeseredetten panaszolták a piláki lakosok, hogy hetek óta lajtos kocsiból kell hazavinniük a vizet. A 40 éves kútból ugyanis a szivattyú már nem tud felszínre hozni többet. 20 család él a régi mezőgazdasági nagybirtok körül kialakult falucskában. Az itteni földek és nagybirtoki épületek állami kézben vannak, melyeknek használati jogát a Krivaja Kft. Élvezi. A cég illetékesei szerint évek óta kérvényekkel fordulnak mind a krivajai helyi közösséghez, mind az önkormányzathoz. Érdemi megoldás azonban eddig nem született. A község polgármestere Kókai Mernyák Melinda szerint a krivajai helyi közösség nem partner az együttműködésben. A Topolyai önkormányzata úgy működik, hogy a helyi közösségeket bízta meg a vízvezeték ellátása és az ivóvíz ellátása, a szemétszállítása, illetve a kommunális összes többi feladattal. És egyszerűen a helyi közösség elzárkózott ettől a problémától. A polgármester elmondta, több szálon is vizsgálják a lehetőségeket, keresik a legoptimálisabb megoldást. Vagy a krivajai vezetéket bővítik ki, vagy a meglévő kutat restaurálják, illetve szóba került új kútfúrása is. Ehhez a mezőgazdasági vállalat, Krivaja helyi közössége és Topolya község együttműködése szükséges. Bácska lakói illegális személytelep közvetlen közelében élnek. Az itt lakók azt mondják, petíciók és kérvények sokaságát tudják felmutatni. Nem jutottunk előbbre, sőt, nem is vettek bennünket egyáltalán semmilyen számításba, tehát durván, hogy egyszerűen nullák vagyunk. Ez a terület is a Krivaja Kft. Fennhatósága alatt van. Szeretnék felszámolni a hulladékdombot. Ismeretlen tettesek ellen már feljelentést is tettek. A szemetet a kút közvetlen közelébe hordják, rá a vezetékekre. A víz büdös, ihatatlan Bácskán. Nagyon közel van a kúthoz, ami településbe viszi a vizet, ugye, és befolyásolja a víz minőségét. Másrészt befolyásolja azt is, hogy az emberek, akik itt laknak, olyan 7 családról van szó, az ő életüket is befolyásolja. Az egyébként természetvédelmi területnek nyilvánított övezetbe Krivajáról hordják a szemetet. A mezőgazdasági birtok illetékesei már őröket is állítottak a helyszínre. Az ellentét csak nem tetlegességig fajult. 30 éve hordják ugyanarra a helyre a krivajaiak a szemetet, és más megoldásra nincs is lehetőségük. Ezt a helyi közösség munkatársa közölte stábunkkal. Pénzük nincs, a községtől várnak segítséget. A megoldásunk nincs, nép most már lázadik nagyon, hogy hova vigyük a szemetet, mert tudja, hogy van, gyűnnek a melegek, fertőzések erre-arra. Megoldás nincs. Mindenki szerint a másik félnek kell megoldást találni a kis falukban élők problémáira. A perifériára szorult emberek közben múlt századi körülmények között víz nélkül és szemétdombon kénytelenek élni hétköznapjaikat.